Őrmester! Igen? Igen! Itt vagyok. Picsik! Igen, én vagyok. Picsik! Maga is Picsik! Úristen, én is. Maga ivott, édesfiam? Jelentem, igen, ittam. Mit ivott? 4 kis pöcsöt. Mit? Magnificóból. Magnificóból. És jó? Nagyon jó, 10 nagyon jó. Maga barom! Maga vizezi a Magnifico! Úristen! Idióta! Erdembe! A legsötétebb szemlőbe! Indulj! Úristen! Állj! Na most megálltam! Picsik! Igen, itt vagyok. Hátraarc! Igen, itt vagyok. Hátraarc, Picsik! Úristen, Picsik! Mi van a hátára írva? Úristen! Mi van a hátamra írva? Hátraarc! Hátraarc, barmok! Gyerünk! Maga ide! Maga meg ide! Maga meg ide! Picsik, maga itt marad! Maga a mondat vége! Hátraarc! Hátraarc, barmok! Nem nekem hátraarc! Rukkenbacker kapitánynak hátraarc! Állj! Én állok! Rukkenbacker kapitány! Olvassa! Én gyűlölöm az üzeneteket! Igen. Ezredes, itt küldöm a katonáit, sarcot nem fizetünk, a Picik, megy el a kalapját! Megvasaltatom, Picsik! a tenkes kapitánya. Nya. A tenkes kapitánya! A tenkes kapitánya!